Point and clip. Point and clip. Üdvözöllek benneteket újra itt a Point and Clip adásában, én Dudás Barbara vagyok, és a téma továbbra is a videójátékok és a filmek kapcsolata. Ismét szeretném felhívni a figyelmet arra, hogy ha van bármilyen gondolatod vagy véleményed a témával kapcsolatosan, akkor ezt kérlek ne tartsd magadban, hanem oszd meg velem mindenképpen odalent. Objection! Az előző adásban a videójátékok és a filmek gyökereit kutattuk, ez igazából a mai nap sem lesz másképp, a korábban megkezdett gondolatmenetet szeretném a mai alkalommal folytatni. A mai témánk tehát továbbra is változatlan, még egy kis történeti áttekintés. A filmekről megállapítható, hogy több mint 100 éve van részük mindennapjainkban. A film médiumának a hosszú évek során bőven volt ideje kibontakozni, kialakítani saját formanyelvét. Ha összehasonlítjuk a 20-as évek némafilm esztétikáját azzal, amire a technika és a kreativitás már képesítette a filmeket, akkor hatalmas fejlődést vélünk felfedezni. A filmek már tényleg képessé váltak arra, hogy hitelesen röpítsenek bennünket vissza akár a múltba, vagy éppen egy korábban elképzelhetetlen fantáziavilágba kalauzoljanak el bennünket. Ehhez a hosszú történelemhez képest a videójátékipar még bőven le van maradva, körülbelül fele annyi ideje volt kiteljesedni, mint a filmeknek. Ezért hát nem véletlen, hogy a kezdetekben a videójátékok rengeteget tanultak a filmektől. Térjünk vissza tehát a korábban félbehagyott gondolatmenethez, és boncolgassuk tovább a két médium között kialakult kezdeti kölcsönhatást. Korábban tehát megállapítottuk, hogy a videójátékok és a filmek közötti kapcsolat a kezdetekben abból állt, hogy a videójátéktervezők igyekeztek a filmekhez kötődő esztétikájú játékokat dobni a piacra. Sajnos igencsak nehéz a kezdeti időszakban jó adaptációkat találni, függetlenül attól, hogy videójátékból adaptálunk történetet a vászonra, vagy ennek esetleg fordítottja történik. A videójáték adaptációknak messziről rossz hírük van, és mindennek a negatív megítélésnek a gyökerei egészen a 80-as évek elejére vezet vissza bennünket. Annak, hogy már a legelső adaptációs kísérletek is determináltan rosszak lettek, több oka is van, hát lássuk ezeket. 1. Szűkös időkeret. Ahhoz, hogy ezt az állításomat igazoljam, térjünk is vissza 1982 telére, és vegyük elő ismételten az Atari E.T. adaptációját, most egy másik szemszögből. A korai filmek sikeres témáját átörökítő játékok első példányának egyike kétségtelenül megbukott, mint játék, de ennek oka sokkal összetettebb, mint ahogy az elsőre látszik. Erről a játékról nem csupán azt érdemes tudni, hogy minden idők egyik legrosszabb játékának bélyegezték, hanem azt is, hogy mindössze 5 hét alatt készült el. Surely you can't be serious. I am serious. And don't call me Shirley. Miért? Mert karácsonyra a boltok polcaira kellett, hogy kerüljön, ez a szűkös határidő pedig eleve determinálta az E.T. játék bukását. Annyit azonban mindenképpen érdemes kiemelnünk, hogy a fejlesztésének idejét tekintve tulajdonképpen az E.T. egy mestermű. Ha valakit érdekel mélyebben az Atari bukásának és nem mellesleg az E.T. fejlesztésének története, akkor ajánlanám az Atari Game Over című dokumentumfilmet, amiben arra is választ kapunk, hogy igaz-e a városi legenda, miszerint a rengeteg fölöslegesen legyártott E.T. kópiát az Atari szó szerint elásta, hogy megszabaduljon tőle. Jó kis film, ajánlom figyelmetekbe. Mellesleg Netflixen is elérhető. Természetesen nem csak az 1982-es E.T. járt így a mozifilmet adaptáló játékok közül, több esetében is ugyanez a körülmény okozta a problémát. A minőség nem számított, csak az időzítés, így történhetett az, hogy 1983-ban majdhogy nem az egész világ kiábrándult a videójátékiparból, és beköszöntött az első játékipari válság. Ezt a közhangulatot később a Super Mario Brothers és a Nintendo Entertainment System oszlatta el, de a filmek és a játékok kapcsolatában továbbra sem hozott változást. Persze nem csak az időszűke az, ami elkaszálja a kreativitást. 2. A képzelet megdolgoztatásának hiánya. Általánosságban elmondható volt a filmek játékadaptációiról, hogy borzasztóan kényelmesre vették őket a fejlesztők. Ezek a játékok előszeretettel operáltak a moziból már jól ismert kész sztorival, gyakorlatilag nem kellett megteremteniük az atmoszférát, a sztori és a látvány eleve adott volt, amit végül csak következetesen, szó szerint lemásoltak, majd zsebre tették érte a jussukat. Bár kicsit előre szaladok az időben, de szerintem tökéletes példa erre már rögtön az első Harry Potter játék, ami lépésről lépésre
lépésre követi nyomon a filmben történteket, ugyanazt az interiőr esztétikát használva, amit a filmből már jól ismertünk. 3. Profitésség. Mint már említettem, nem az volt a lényeg, hogy minőségi, élvezhető játékok készüljenek, hanem hogy minél több profitot tudjanak termelni. Nem volt szükség sajnos arra, hogy ezek a játékok valóban jók legyenek, és esetleg játszhatóságuk minőségével toborozzanak közönséget maguknak, hiszen a mögöttük álló filmek megtették mindezt helyettük. Nem véletlen, hogy a maguk idejében a legprofitábilisabb játékok a Star Wars, Harry Potter, Gyűrűk ura franchise voltak, ugyanakkor véletlenül sem mondhatjuk el ezekről, hogy játék mi voltukban kivétel nélkül jók lennének. Mert így... Így... Csak így... nem. Még mindig 1982-ben járunk, ekkor egy másik rendkívüli érintkezése is volt a két médiumnak. Ebben az évben készült el ugyanis a legelső Tron-film, amivel párhuzamosan szintén egy videójáték is piacra került. Az érdekessége ennek a két alkotásnak a két médium rendkívüli összekapcsolódásában rejlik. A Disney film Tron sztori vonalát ugyanis az árkádjátékok ihlették, és annak szellemében építette fel a történetét. A Tron film inspiráló hatásának köszönhetően készült el továbbá a Tron videójáték, ami tehát az árkád videójátékok által inspirált, film által ihletett videójáték tulajdonképpen. És akkor ne is említsem meg a 2010-ben elkészült Tron The Legacy-t, ami tehát az árkád videójátékok által inspirált film, és az által ihletett videójáték által inspirált film. Ugye? Na jó, nem menjünk bele ilyen mélyen. A Tron-féle kölcsönhatása a két médiumnak azonban igencsak ritka volt még ebben az időszakban, csupán elvétve találni ehhez hasonló szinergiákat. 1983 a következő állomásunk, ekkor ugyanis a Cinematronics készítette el a Dragon's Lair-t, amely forradalmi újítást jelentett a videójátékok és a filmek szinergiáját tekintve. Ez a játék eredendően árkádgépekre készült, és elsőként mutatta meg, hogy valójában a videójáték és a film között több lehet puszta adaptációs kapcsolatnál. A játék tulajdonképpen egy interaktív animációs filmet hozott el a játékos számára, amelyet az csak akkor nézhetett végig, amennyiben a megfelelő pontokon ügyesen irányítja a főhőst, illetve ha volt elég érme a zsebében. A játék, mivel rengeteg kisebb, előre megrajzott jelenetből állt, az interaktivitást úgy hozta létre, hogy a játékosnak az interfészen keresztül kellett a megfelelő időpontban a megfelelő irány felé terelnie a főhőst, amennyiben nem sikerült, akkor azonnali halál várt rájuk. Bár tény, hogy nem közvetlenül irányítottuk a főhőst, de ennek köszönhetően tulajdonképpen megérdemli, hogy a játéktörténelem legelső interaktív moziaként hivatkozzak rá. Mellesleg a Dragon's Lair már csak egy lépésre volt a point-and-click játékoktól. Témánk szempontjából érdemes rögtön megemlítenünk a videójáték történelem legelső point-and-click játékát, az 1987-ben piacra dobott Maniac Mansion-t. Ez a játék a LucasArts játékok egyik legelső példánya, amely fejlesztőinek elmondása szerint a játék történetével és vizualitásával a korabeli B-kategóriás horrorfilmeket szerette volna idézni. Ekkortájt került a moziba a Rémségek Kicsinyboltja című, horror, musical, vígjáték, amely elsődleges inspirációul szolgált a játéknak. A készítők nem csupán az emberevő növény ötletét emelték át a Maniac Mansionbe, hanem a horror paródia számos más elemét is, így találni benne néhány B-horroros utalást. Csak hogy egyet említsek, ott van rögtön az 1982-es Creepshow, amelyből az alkotók egyértelműen emeltek át elemeket. Egy másik érdekesség, amit mindenképpen szeretnék megemlíteni, hogy ez a bizonyos Mansion az tulajdonképpen a George Lucas birtokában lévő Skywalker ranchról volt mintázva, és az épület valódi szobáinak reprodukcióival is találkozhattunk a játék során. A Maniac Mansion másik érdekessége, hogy az első játékok egyike volt, amely már alkalmazott cutscene-eket, olyan jeleneteket, amelyek például a filmekben használatos párhuzamos montázs működési elvével képes volt megmutatni, hogy ugyanabban a pillanatban más helyszínen mi is történik pontosan, így biztosítva háttérinformációt vagy nyomokat a problémák későbbi megoldásához. Újabb mérföldköveket aztán a 90-es évek forradalmi újításaival értünk el. A 90-es évek természetesen nem csak attól volt nagyszerű, hogy dübörgött a lábunktól a föld,
hogy Pokémon kártyákkal vagy tazókkal kereskedtünk, vagy hogy éppen ezt a szőrös kis elfuserált gizmót próbáltuk egy kanálvízben megfojtani, hanem a videójátékok történelmét tekintve történt valami egészen rendkívüli. Erre azonban majd csak legközelebb térek ki, mára csak ennyi fért bele. Kérdéseitekkel, kéréseitekkel keresetek nyugodtan, én Dudás Barbara voltam, remélem még találkozunk.